Én és velem van Dávid. Igen, sziasztok. Na, most fogunk Minecraftozni, ha bejönne, kimenne ez a rohadt kép. Végre. Na végre. Na. Elkegy pályába. Csinálunk ki. Szórival fogunk átvenni. Nézd meg. Jaj, de hülye ez. Én nagyba törölkedtem ki a pályán. Jó. Na most egy. Kimenne ebből a nyomja. Már nagyon rossz ez a telefon, mász ki. Ne. Ne. Szóval Facebook. És indítsuk. Csak a világot. Mellette. Induljál már bénán a nyavak. Mit csinálsz te? Semmit. Jaj, bejönne. Máskor úgy fogom csinálni a videót, hogy be fogok lépni, nehogy ilyen lassú legyen, elmenjen ez a menő. Na jövő. Látod? Gyere, Péter. Most meg. Kulac. Furasz. Ide jövök. Menj már ki belőle. Ez túl a gép. Le fog esni. Nem tudok tudni semmit. Mit csináltál? Semmit. Hát te hol vagy? Inkább te hol vagy? Én itt vagyok lenni a lónál. Milyen lónál? Kidobott. Ez bekaptad. Ja. Na, addig én veszem ezt a fát volna. Végre. Ide ki fog dobni, nem tudom venni szávára. Ez aha. Szeretni. Egy perc mindjárt. Én. Vissza. Legyen boxon. Ne. Azt a lót meg szerinteni. Nagyobb esélyed van, mivel rágni. És majd. De én saj vezetem, te. Nem kell, nyereg. Ezt nem is tudom, hogy Mindjárt belőlük, hogy jöjjön be a telefonon. Szét fogom mindjárt ütni ezt. ne. Ez túl hangos. És kidobott, érted? Kidobott a Minecraftot. Na, Dávid, te mikor fogsz? Te bejönni, te. Sziasztok, én Allama vagyok. Én ki. Ez muszáj volt kimondjam, ugye? Martin, kimondod a videóban a nevemet? Kimondod videóban a nevemet? Nem mondok én semmit. Én
Crafting pálcikát. Nem tudja, nem is Sárkányt. nem tudja vissza. Így. És akkor Ennek elsálltad el. Mit csinálsz? Oké, aztán te csinálod. Nem igaz, te. Miért ütötted meg a kezemet? Nem, eldantál, oké, te forrod. Nézd, te. Nekem kiásol. Gő meg a szemem. Ő már szépen tett. Ilyen nem is csinálok veled videót. Na akkor. Ne csinálj. Na csinálj! Jó. Hát is csak vicceltem. De nem engedd be! Szerzülés van a fejében. Megkerni. Az biztos. Meg kell zúrté van Kaptodjunk ki menni. Sziasztok! Én Alma vagyok, akinek nem tud belépni mindig szemben. Márki, nem lesz belépni. Én kiszedem ezt, nem. Úgy kapta vasat. Mit lesz benne kapni? Fognak ki. Gyere csak, bejössz egyik szerelembe. Mutassak neked valamit, meg a nézőknek. Oké, akkor veled így. Azaz? Csákoska. Menjünk le. Hoppá. Sziasztok! Alma vagyok. Azt hittem, már egy darab vas van már. Én pedig azt hittem, hogy ez jobban menjen az a telefon, mindjárt kicserélem. Jobbra. Szóval És ki van itt alagút, akkor jó. Meg is csinálom itt a helyet. jó neked? Nem jó neked már. Nem jó. Itt lesz a házam, addig, ameddig meg. Ő már szépen te. Úgy tudják a nézők. Nem harapod a kezemet. Elveszül. Ja, megkölyök. Te hülye tényleg. Majd megint 10. Mit veszőztem? Ilyen 10. Egy 13 évesen van meg, te pedig csak 10. Ne riggyél már. Csak. Nem igaz. Te csak 19 vagy, ez jó van. Nem igaz. Jaj, kód. Én 14 vagyok előtte. 14, aha. Tudod ki 14? Te Ne riggyél már. Te nem vagy 14. Ő már Te még szépen kisebb vagy már. nálam, így 10. Most vagy van születésnapom, és most töltöd be a számom. A 25-et. Nem itt az útja, te. Na, ha nem viszitek el, akkor menjetek. Az út. Na, engedd el, szia Márki. A zsibó, következő. Kaptunk. Nyílat tudunk. Egy tyúkot kinyílni. Egy nyíl. 2 nyíl, 3 nyíl. Jó, 3. Jó, az ennyi. Jó?
Nagyobbítsuk meg ezt a szerepet. Nem világokat. Jaj, most mi van, basszám? Kidobott? De az is Jaj, leblokkálva. hogy dobja ki a szél. Na, sziasztok, én videót nézek. Ha. Csabinyok. Hű. Jaj! Víz is van itt. Csináljuk meg itt. Iratkozzatok fel videójátékra. Ja, most itt elköszönök, és tovább majd találkozunk. Szasztok!